Mikulás. Az. Mikulás. Sziasztok, üdvözlünk mindenkit a Kanapéntek karácsonyi különkiadásában. Köszönjük mind a 23 nézőnek, aki velünk volt az előző adáson. Itt van velünk újra Nándor, Sziasztok. Janka, Dalma. Sziasztok! És én Soma. Sziasztok. Szóval kezdjük el az adást, karácsony, különkiadás. Ti hogy szoktátok ünnepelni a karácsonyt? Van valami szokásotok esetleg, vagy ilyesmi? Imádom, amikor ilyenkor az elején mindig beülünk, hogy na mi lesz. És sosem tudjuk, hogy ki kezdi. Igen, ezért. Na jó, akkor kezdjük úgy. Készfenntartás. Nándor, nálatok. De most ne én kezdjem már, nő ki az elsőbség. Jó, én nagyon szívesen elkezdem. Nálunk ünnepeljük a karácsonyt, és jönnek hozzánk mindkét nagyszüleim, és otthon van mindenki. A menü az hortobágyi húsos palacsinta. Nálunk is. Komolyan? Minden évben. Nálunk Az a is. fix. De Ez nagyon durva. Pedig az ország két vége. Nálatok hortobágy, nálunk meg őrség. Sütitek a hortobágyi húsos palacsintát. Kirántjátok, vagy? Megmondom anyának, hogy azt szeretnék enni, és úgy. Sors, még mi van benne? Hús. Igen. Milyen hús? Csirke? Konkrétan a hortobágyi húsos palacsinta. Darált hús, nem? Vagy... Nem, a hortobágyi húsos palacsinta az a legbonyolultabb étel, mert csinálsz hozzá egy pörköltet, csinálsz Ja hozzá igen, egy tényleg, palacsintát, tényleg ez... majd egy rántott húst, mert bepanírozod és kisütöd. Van. De rossz. Mi? Rántott húst? Hát Ez ilyen amerikai étel, amúgy Amerikában rántanak ki bepanírozod, azt mindent. kisütjük, mint a rántott húst. Angol? Ez a karácsonyi puding, amire azt hiszed, hogy csak is, de valójában ilyen kocsonya. De mi az? Ennek mi a neve? Valami... Karácsonyi puding. Van valami exakt neve. Karácsonyi puding. De angol. Angol. Puding, amúgy puding Igen, benne. Christmas puding. Ja. Várjnak. Kicsit a mikrofon, igen. Producer szól. Ami nem mindig más. Tényleg. Igen, viszont az egyik nagymamámnál évek óta mindig ugyanazt teszem. Mi viszed? Szarakaja, aztán viszed, vagy mi? Igen. Mindig májgaluska leves csinál, meg rántott hús krumpliklével. Az a kedvencem. Nekem te vagy a kedvencem. Karácsonykor mindig elővesszük a fancy poharakat. A fancy tányért. Igen. Herendi porcelán. Igen, amit nem lehet mosógépben Házban herendi porcelát elővesszük, aztán kis házunkba. Szerény kis Szerényen. Bungaló. Szerényen, de meg. Szerintem. Na hát nálunk Van úgy, bele lift. szóval nálunk ugyan a karácsony, hogy nálunk is úgy mindig ugyanezt tesszük. Nálunk mindig lazac van. Igen, és mindig hát elvileg anya csinálja a halászlevet, de amúgy mindig valahonnan megrendeljük, és azt mondjuk, hogy ezt anya csinálja. Hú, de jó anya, ez évről évre jobb. És drágább. Drágább. Inflálódik. Nehéz szó. Ja. Soma, nálatok hogy van a karácsony? Jó, köszönöm, hogy kérdezed. Szűk családi körben 24-én, tesók, aztán másnap megyünk mamámékhoz Körmendre kajálni, utána nagybátyámékhoz, ha úgy van. A Nándor amúgy még itt vagy, tehát megkérdezted, és kizúmoltál. Igen? Igen, és akkor így ajándékozunk meg ilyenek. De nálatok amúgy mindenki ajándékoz mindenkinek? Hát nálunk nem, mert ugye van egy kis 5 éves kis testvérem. Azt hiszi, hogy még létezik a Jézuska. Ami amúgy lehet, hogy létezik, csak nem tudom róla. Nem létezik a Jézuska. Jól van, tudtam, hogy ezt meg fogják kérdezni. És ugye nyilván ő nem ajándékoz. Így lesz a legjobban. De mi igen, mi mindenkinek adunk mindent. Aha. Én kiskoromban is mindig csináltam ilyen kis hópelyheket. Jézuskának? Meg a Nem. családnak. Hát jó, ő is csinál mézes karácsot a télapónak, csak ugye Helyes. az nem 24-én, hanem 6-án. Nem 5-én? 6-án. Hát amúgy ez is. Én nem tudom mikor, én nálunk sem tudom, hogy mikor. Vagy És az mindig 5-én meglepődök. érkezik, de 6-a reggel kapod meg. De reggel Ez kapjátok. annyi szokás. Nálunk mindig estén a Mikulás. Nálunk mindig random jött, Igen. amikor anya ki tudta tenni. Volt, hogy elmentünk fürödni, és így, jaj, gyerekek, megjött a Mikulás, gyorsan fürödjünk be, és ott van a szobában. Nekünk volt ilyen kis csíkó, és az mindig megcsengette, hogyha megjött a Mikulás. Nálunk ez karácsonykor van, hogy be van Nálunk húzva a is. függöny, ahol van a fa,
és akkor fel kell mennünk a felső szintre, és amikor szól a csengő, akkor megjött a Jézus. Én nagyon... Érzékeny a Jézuska? nagyon kattos vagyok voltam, és nálunk úgy volt, amikor még a régi házunkban laktunk, akkor kétszintes volt, ugye? És fent volt a nappal, és én mindig felmentem, és nekem meg kellett várniuk a többieknek, a családnak, míg csengetek, és hogyha esetleg előbb elindult valaki, úgy kiakadtam, de nagyon durván, benyomtam a zenét, minden, beállítottam az egész nappalit, tehát mindent élére állítottam előtte nap. Az. És hogyha valaki nem akkor jött, amikor én csengettem, akkor nagyon kiakadtam. Amúgy elhiszem. Nálunk is kiakadés. Meg egyszer rendelt apukám egy képet, meglepetés gyanánt ajándékba, rólam, ahogy így vicsorgok a képen, és véletlenül azt hiszem rossz méretben rendelte, és egy ekkora képet küldtek, és ez kim volt a nappaliban, és még mindig megvan, úgyhogy ha bárki jön hozzánk és feljön az emeletre, akkor egyből azzal találja szembe magát, hogy... Egy dásztáblát? Ja, igen. Karácsonykor. Ez jó ötlet amúgy, igen. Hogy ki tudja elkelni somát. Ti nektek mi volt a leggázabb ajándék, amit kaptatok? Nekem az, amikor a szülinapomra meg karácsonyra együtt kapom. Ó, az nálam is van. Neked hanyadikán lesz? Nekem 27. Március 2. Én 27. Nekem 22. 22. Hát igen. De ez életemben kétszer történt meg. Szóval még annyira nem vészes, de amikor így odállnak, és látszik, hogy pont ugyanannyi ajándékot kaptam, mint a tesóim. Boldog szülinapot és Ja, ez karácsony. tényleg nagyon rossz, amikor összevonják. A tesóm úgy csinálta, hogy évekkel, tehát hogy előre ment az időben, és mondta, hogy akkor szeretnék kérni ezt karácsonyra, következő születésnapomra, következő névnapomra, következő karácsony és következő születésnapomra. És jó volt, mert egy év után úgyis mindenki elfelejtette, hogy már kapott ajándékot, és ő mindig eljátszotta ezt, hogy egy csomó ünnepre együtt, és akkor sokkal nagyobbat kapott. Hát van, akinek bejött. Ezt nem értem, de lehet azért, mert... Ezt most nem értem. Mert hülye vagy? Egyre mondta az ünnepeket, hogy nagyobb ajándékot kapjál. Igen, és akkor így előre kért egy csomóra. És nem többször kevesebb. Menjünk tovább. Nekem az nem tetszett, amikor közeleg a karácsony, és akkor ha valamire szükséged van, akkor ezt mindig bedobják karácsonynál. Fú. Szükségem van a fogkefére. Jó, akkor ezt karácsonyra megkapod. És akkor megjelenik ilyen zokni, meg bugyi, meg Én annak örülök amúgy. Jó, de most. Hát Most mert magadnak nem veszel. Hát úgy is nézel ki. Kértek ajándékot karácsonyra, vagy meglepett? Már nem. Régen anya hozott mindig ilyen spáros, vagy... A Mülleres. üzletet, A Müllereset és akkor nem. mindig be Nekem kellett is kvalifikálni, volt hogy mi ilyen. az, amit szeretnél. De nekünk mindig december 1-ig ki kellett raknunk az ablakba a levelünket. És akkor így vártuk, hogy elvigye a Jézuska, és volt, hogy 1-2 napig még ott volt, és féltünk, hogy nem fogja elvinni a Jézuska. Anya elfelejtette. Amúgy most nagyon mennek ezek a Elf on the Shelf, és ez ugye azt hiszem amerikai szokás, és most csomóan TikTok trend. Igen, de Magyarországon is elkezdték. De ez mi? Hát, hogy van egy ilyen kis bábú, kit elvileg a Mikulás küldött, és ő figyeli, hogy te hogy Hát a Soma. viselkedsz, és minden reggel átvándorol a manó másik helyre, és így csintalanságokat csinál, és akkor kirakják a szülők, vagy igen, a szülők kirakják tőle, hogy rárajzolnak a gyerekekre, meg ilyenek. Meg szétvágják a pizsamát. Igen, akkor igen. azt mondja, hogy bocsi, nem tudom. Nem kalendárium van, hanem ők hoznak egy kis csokit. Ja, hogy az elf van Hát egy... De lehet gonosz elf is. Akkor miért nem elf? Mert olyan film már van. Nem tudom, én ezt a kalendáriumot nagyon szerettem, mert nálunk egy ilyen vonat van, amiben fiókok vannak a vagonjaiban, és akkor mindegyikben, ugye mi négyen vagyunk tesók, és mindegyikben annyi cukorka volt, vagy csak így el tudtuk osztani. És akkor mindig reggel ez volt az első dolgunk, hogy szaladtunk le, és hogy meghozták-e már az angyalok a csokit, csak az öcsém mindig kirakotta. Azt akartam mondani, hogy nálunk ez nem működött volna. Nálatok is van most. Naptár? Aha, De ebben csoki van? igen. Helyes. Én vettem olyat, 9-én, mert már nagyon akciós volt, olyat vettem, hogy mindegyikben egy ilyen... Minden nap egy Pandora charm.
Úristen. 350 000 forintért. Van ilyen? Nem tudom, csak mondtam. Jézus. Meg van ilyen, hogy a Diornak is, és ilyen nagyon kínos, mert olyanok vannak a kis fiókokban, hogy ilyen Dior matrica, meg Dior... Ez sokat ér. Rárakod az autóra, mi az? Az alma mellé, meg a... mit tudom én... Aha, igen. Nekem úgy tavaly ilyen microtein-es volt. Jézusom! Milyen? Igen. Mi ez nem? Milyen? Ilyen microtein az egy ilyen... Tudom mi ez, csak nem értettem. De Volt még benne kis ilyen- forma. ilyen Tudom, hogy nem látszik rajtam, de tudom mi az. Nem így. Ilyen pre-workoutok voltak benne, ilyen snackek, tök jó volt. Vitamin, Még van kutyanaptár is. kreatin, cukor. Azt kéne neki. Mm. De az enyémben ilyen DIY projektek vannak, és így varni kell, meg fűzögetni, meg barkácsolni, tök jó. Na, azt tök cuki. De akkor tök nagy, nem? Hát, ilyen normális méretű, csak kicsit vastag, hogy ugye beleférjen. Igen. Uh-huh. De nagyon tetszik. Nagyon jó vásár volt most. Nekem mindig csak csokis volt. Hát de az az igazi, az ahogy Nekem gyerekként legós volt. Ilyen Lego Star Wars-os. Kurva jó volt. Mármint nagyon jó volt. Jó volt. Egyébként, ti mit szeretek leginkább a karácsonyban? Én azt, hogy együtt van a család. Én is ezt az érzést, Igen. azt a karácsonyi érzést, hogy ilyen nyugalom, melegség, és így megtölti az egész. De ez megvan? Vagy ez... Egyébként tavaly annyira nem volt meg valamiért, de előtte mindig nagyon-nagyon, és tavaly nagyon hiányzott. Így karácsony estéjén meg volt, de valahogy úgy körülötte annyira nem. Mhm. Viszont most már ilyen november végén, hogy elkezdtünk karácsonyi zenét hallgatni, meg így felkapcsoltunk fényeket, így nagyon, nagyon jött az érzés, és nagyon boldog voltam, mert tavaly elmaradt. Maradt a karácsony. De nem, nagyon-nagyon jó volt tavaly is a karácsony, csak szerintem olyan sok dolog történt körülötte, hogy így nem tudtam rá koncentrálni. Nekem ez így van, szerintem évek óta, vagy egy pár éve. Nem tudom, talán mióta Covid óta. Covid volt, igen. Igen. Úgy megcsappant a... Én is azt érzem. Elkezdődött a lelkesedés nekem is a karácsony Nem, terén. igen, tényleg. Hát meg nincs hó. Igen. Meg így jaj. Nincs Fasz. hó. De ez egy, most is értek, ezelőtti héten végig szakadt a hó, az eső, minden. Amúgy tényleg, hogy Eljön a pont december most nem. 24 és 35 fok van, tehát hogy így... Igen, ezt le kell osztani 5-tel. nem lesz meg neki. 7. Nem 7? De, annyi. Több van. Nem, csak egy. Szóval nekem eltűnt kicsit így a varázsa. Meg szerintem az is, hogy már Vagy jobban pörgünk, Igen. vagy nem tudom, sokkal több minden ér minket. Igen. De már neked fiatalabb testvéreid vannak, nem? Nem, csak egy öcsém. Ilyen. Van egy nővérem, meg egy bátyám. Mert Szóval. mondjuk, hogyha így a családban vannak kisebbek, akkor így tökre megmarad szerintem a karácsonynak a Ja, az lehet. De én emlékszem kiskoromban ez a 24 nap, ameddig eljutottunk karácsonyig, és csak így bontogattuk a csokikat, meg ilyenek, annyira hosszú volt. Most És már így mindjárt karácsony. Vártuk, hogy úristen, mikor lesz már, és most pedig csak így ne teljen már ilyen gyorsan az idő, meg most, hogy így vizsgaidőszak van ekkor, tehát így, nem tudom, kicsit ilyen rohanás. Hátad közepére se kívánod. Igen. Meg intézni kéne az ajándékokat, kitalálni, megcsinálni minden, és így arra sincs idő, és inkább csak egy ilyen frusztráció. Kicsit szomorú. Ti csináljátok, vagy veszitek az ajándékot? Én csak csinálom. Sok csinál. És miket szoktál csinálni? Na jó, remélem nem te húztál engem. Miket szoktál csinálni? Én nagyon nem szeretek menni. Hát mindenkinek személyes. Tehát nem tudom, én szabad, mondjuk kérnék tőled egy proteínes zacskót, akkor leörölnéd nekem így a... Nem, de arra is nyilván akkor, tehát például amikor Úgy az díszítenéd egyik meg ilyeneket. osztálytársamat húztam, akinek pont ilyen fehérjés dolgokat adtam, mert ő nagyon ilyen gym-bro, és akkor neki is úgy csináltam, hogy Producerünk. Mint a producerünk, remélem hallatszott. vettem neki egy sékert, vettem bele cuccokat, és a külsejét meg kidíszítettem, mintha egy Mikulás sapka lenne. Szóval hogy ilyen szinten, hogy amennyire lehet csinálom. Nem szeretem, amikor bele van téve egy ajándékszatyorba, és csak így odaadják. Hogyha már De ilyen, készülj akkor fel, biztos ez ilyen. De akkor csomagolás, akkor ki lehessen bontani. Hogy jövőre még felhasználhassd a saját Ami projekteknél. nekem is nagyon fontos, hogy
legyen, ne csak egy zacskóval. Mert így tovább tart a meglepetés. Nem? Meg olyan jobb érzés, ki lehet bontani. Igen. Jobban is néz ki. Igen. Esztétikus. Igen. Ajándék. Már ha úgy csomagolják be. Ajándék. Amúgy, amikor a metró jöttem, akkor van egy hirdetés, hogy valami kertészetben méterenként 1000 forint kedvezményt lehet kapni a fenyőfádból. És azon gondolkoztam, hogy mekkora egy fenyő, tehát így maximum ilyen 2000 forint. Nem is kedvezmény, hanem levásárolható. És mit veszel 2000 forintból egy kertészetben? Ja, hogy a fának a méretét méterenként kapsz 1000 forint? Értem. Szóval, hogy 1000 forintot kapsz méterenként a fa után, kuponként, amit levásárolhatsz. Hát igen. Hát tudsz venni egy Mikulás virágot. De azok rohadták. Ami szerintem se lehet 2000 forint. Nagyon drágák a növények. Nem tudom, az Aldiba lehet. De ez az Aldi. Szerintem jöjjön most a játék. Ez egy ilyen rövid adás lesz, karácsonyi különkiadás. A játékunk lényege az az, hogy mindenki megint csapatokra osztódunk, jó, Nándi, hogy neked Jó. tetszen. A csapat egyik tagja húz egy lapot, és nem szabad megnézni, hogy mi van rajta. Föltartja a homlokához, és a másik megpróbálja neki elmagyarázni, hogy mi, és neki meg ki kell találnia. Magyarázunk? És karácsonyi téma, hogy ez segítsen. Ételek, italok, ajándék. Bármi, fogalmam sincs, tehát ez fontos megint mondanom, hogy én se tudom, hogy mi van a játékban, Nyilván nem tudod, mert te és hogy leszünk csapatokban. a két fiú, meg a két lány. Oké. Miért kéne átélni? Kettő. Múltkor is így volt, nem? Most visszavágó, hogy Vágjunk vissza. egyszer ti is nyerjetek. Jó, az jó, én adom. Mi nem múltkor nem nyert? Nem tudom. De, De én vele voltam múlt. igen. Vele. Nem. Velem. Na, mehet? Velem volt. Na, mi kezdünk? Mi kezdünk? Megnéztem Jó, akkor ez jó lesz nektek következőre. Jó van. ahogy egyet becsukom, De ez Mondja, így megnéztem. el tudja lopni majd. Na, vedd már ki. Én nem látom, fordulj ide. Jézusom! Muta? Ez mi az is? Mi Akkor ez? újat szeretnék. Nem, jó lesz. Ne olvasd el. Megnéztem. Ezt hogy mondod el? Ja, én tudom mi ez. Jaj, tudom miért. Kiírta a diótörőt. De nem neked kell. Ja. Nagyon jó, nagyon jó. Tehát akkor kezdjük, most indul a játék. Diótörő szerzője. Orosz, nem orosz. Biztos. Zeneszerző. És amúgy benne van a nevük, Zene- hogy csaj, de nem csaj. Nem olyan könnyű. Most nem áll. Ez annyira játszik, hogy Jó, soha mi a nem bűn? lesz. Na, Nem én raktam össze. Amúgy Nem én ráképp raktam meg össze. Mi az ünk? Hát már harmadikat húzol. Kézi, ez benne. Jó. Hogy egyet. Rakod vagy rakjam? Várjál. Rakjam, majd rakjad. Így fejjel lefele van, vagy nem? Igen, nagyon jó. Várj. Tekeld az ujjam. Mi van? De... Fordulj meg. Jé, ez jó. Ez egy étel. Keks. Ez nem egy fogás. Milyen fogás? Étfogás? Húsval. Portobágyi húsos palacs. Ki mondtál belőle egy szót, mi jövünk? Mi? Mi? Nem. Na, menjen tovább. Hús. Nem disznó, hanem... Csirke. Nem, még egy fajta. Kacsa. Nem, még egy fajta. Marha. Igen. És olyan, mint a pörkölt. Marha pörkölt. Nem. Olyan, mint... Marha tatár, nem tudom. Marha... 4 betű. Marha D-vel? Nem. A-val kezdődik? Nem. Egy percig van. Nem. Marha... Pusos, szaptos. Mi az? Marha töri. Nem. Mondom, hogy nem pörkölt. Töri, ezt nézd. Kicsit mutasd a kamerába is, mert lehet, hogy nem látni. Hogy... Marha... De marha előtt, hogy utána van az utó? Utána marha... Kocsonya? Marha... Nem, hanem 4 betű.
Segítsetek már, most mutatjátok már, segítsetek. Marha. Az olaszok csinálnak ilyet a tésztára. Ragu. Na, hát azért ez... De ne nézd meg, mert nincs kész. Jó, akkor eddig 0-0, jó? De várj, most ne én... nézd meg, úgy kell felrakni a Jó. kézbe. Marha ragút láttam csak. Van még egy... Na. De ez ki írta ezeket? Na, ez nagyon jó. Ez egy Ez mi? folyós étel. Folyós Ragú. étel, amit a főétel előtt eszel. Leves. Igen. Leves, igen. És ez a második szó lesz. Húsleves? Az első nem. Tyúkhúsleves. Ebben Nem. van hús, meg kicsit hasonlít szerintem a Ragúleves? tojás. Én ezt Ez életemben egy nem kicsit hallottam. ilyen parasztos szó. Betyárleves? Nem, de nagyon közel vagy. Betyár... Öm, Ezzel nem segítesz, ezzel csak beégek. Dús a györgy. Van egy fiú név, Van egy ilyen járás. ami... Ez nem az? Nem az. Az busa. Nem, Na várj, ez egy leves? ez Leves? egy leves, van benne hús, meg zöldség. Kicsit nem ilyen át... Kötés. De mi az? Palóc leves! Az? Egy ide! Nem, ez se ért. Ez se ért. De, hát ez ilyen. Na, Hagyd még. Azt mondja, van ilyen járás. Palóc meg a busó. De azt mondtad, hogy ez egy népcsoport? én Nem, de amúgy ez az, nem? A palócok. Nem. Azt nem mondtam. Ez egy focis. Muti? Mikulás. Ki a Mikulás? Ja, Mikulás finnül. Az, a finn Mikulás. A finnül. neve. Én ne érezzük, ezt nem tudom, ő is Hallod? elég. Kaki mellé milyen hangok jönnek? Még? Igen, az a második fele. Az első fele meg... Amikor menőzöl. Tudod, van az a... Amikor ilyen nagyon az lol. Ami nem a... Hallod? Nem, Amikor lol, tudod? Lol, mondj még ilyeneket. Van az a mondat, LMAO. amikor angolul azt Mi? mondod, Mi? hogy Az! Joule Puki, az. Joule. Tudod, ez a Joule. Az a... Persze, Jules. Jules. Vagy Jules Verne. YOLO. Joule Puki. Swag. Most esik le neki. Fordítsd meg, mert Van nem. ilyen focista, hogy Joule Puki. Nem látom. Milyen? De ez nem kettővel van úgy. Lehetne. A második az, amit a Nanti mondott az előbb, amikor étel és karácsonyi. keksz. Igen, nagyon jó. Az első fele pedig a Nandi, szintén. Mit mond a gőzmozdony? Hú-hú. Hát tényleg azt mondja. Amikor a füst jön ki. Hú-hú. Ez így nem lesz Bridget meg. Jones első rész? Nem. Akkor hagyjuk. Nagyon jó. Mit mond? Um, Mit mond? Tiszti. Mit csinál a nagypapád, amikor cigizik? És utána így... ja, Pipál. Nem. majd amikor hangutánzó szó igazából. Igen. Pam-pam. Azt beszívja a cigit, és pam-pam. Ezt mondja? Pam-pam. Mint a... Rendkívül muzikális. De, hát mondtad. Cigizik. Jó, hát most... Tényleg, van ilyen gomba. Tényleg, köszönöm. Pöfeteg. Nagyon jó. De na! Pöfeteg keksz? Igen. Nem tudjátok milyen? Ez nagyon jó. Igen. Hogy mosolyog. De aranyos. Az az, amikor ilyen csokis, és kívülről meg fehér. Ja, az a marshmallows, vagy nem az? Nem, az már. Hanem, hogy előtte, mielőtt kisütöd, porcukorral beizéled, és ez ilyen porcukor, és Jó. bőrbe raksz, és ahogy szétreped, akkor ugye a belsejéből ott ilyen barna marad. Ez a térképeken szokták megadni. Van északi, déli. Van hosszúsági, meg Fokosz, meg... Igen, és Celsius. Fok. Igen. Rendesen. Szélességi fok. Igen, és most számokat fogok mondani. Éjszak. Na az út, van egy ilyen út. 7 mínusz 1. 67-es úton. Abból
van, de ami amerikai, Amerikában nem? Az, 60-as? 70-es? 60. a hívózárák 20-as? 68, Van az ördögnek. Az. De Az. 66, és utána azt hozzá kettővel. 60. És azt Jó, adj de hozzá. Add hozzá azt, ami az elsőnek a fele. Van, de 60. Jó van. Mondod először 60. 6. Azt javaslod, hogy 66, 33, ígéreszem. 26. 39. Igen, és ezt nem hosszanti, hanem... Szélességi. Igen. 39. szélességi. Nem. Igen, és Az jó lesz, elfogadjuk. Mi van? ez az északi sark, nem? Sarkkör, gondolom. Na, Ez ez mik van, ezek? tudod, hogy ki játsza a reszkes sejtekben? Johnny Depp. Macaulay Culkin. Igen, ő a második, az első pedig ugyanez a család tagja, és fogalmam. Csak gyerekként. Olyan, mint a Knightley. Olyan, mint tudod, van a... Kiera. És utána rakt hozzá a... Kiera Culkin. Igen. And? And Macaulay Culkin. Igen. Szép volt. Szép. De ez Kiera, ez nem baj, mindegy. Miért nem mondtad, hogy Trippier? Azt akartam mondani. Ez volt? Ezek? De oda dobtátok ki, de vagy ezeket látom. Nehogy látod. Ne nézz oda. Kis Jézus, kinn az utcán. Hát Jézus. Nincsen kegyelem. Igen, mit csinálnak azok az emberek, akik kimennek, beültöznek Szűz Máriának, Kis Jézusnak. Mit csinálnak? Holdul. Igen, és ezt mond, egyszerűbben... Jó volt, betlemeznek. Az volt, mezés. Ki mondta? Azt mondja, betlemeznek. Mit csinálnak? Muti. Van az a szék, amire Kurva egyszer meg lehet csinálni. nagyon egyszerűen, ugye? Píp. Family friendly vagyunk? Igen. Igen? Ja, jó. Ez a 22 ember, látjuk köztük az egy gyerek. 23. Mert kint van az első adás. Már igen! 2 napját, nem láttad? Szóval van ez a szék, amire rá kell állni, az ő, nem? Ja, de miért nem mondod a tankát? Mert gondoltam kicsit... Sámli. Három lábú szék. Van, de, Ő Luca széke. igen, és ő nem boldog, hanem Szomorú. Akkor nem. egyházilag nem boldog, hanem egy magasabb fokozatban van. Nem evilági, hanem... Isteni. Hát alatta egy kicsivel. Milyen Gellért van? Kicsit alatt. Félisten. Szent Luca széke. Jó lesz, Szent Jó, Luca. Szent Luca. Jézusom. Na, Én? Mondja, kicsit alatta. Félisten. mi? Ezt így leírják. Ezt nem is tudtam. Van egy ilyen izé, Michael... Bublé? Ja, nem tudtam, mit akarsz. Most rögtön felnézem. Michael... Az jó. Énekes? Vagy mit csinál? Színész. Színész. Meg van Kirk az apja. Jó. Ő is színész. Van egy ilyen, olyan, mint a Diane, vagy a Ross, van egy ilyen... Parfüméria. Igen. Deichmann. Cipő. Hát igen, eléggé jó szagod van. Ilyen neon, nem neon, ilyen... Tudom, ilyen... Nem közel. Igen, ilyen babakép. Tudom, mi annak a neve? Tiszacipő, azaz. Nem. Az első része az nem 20, hanem... 10. A Louise, van ilyen Louise. Aston Villa. hanem... West Ham. Louise. Nézd. Focista. Focista. Douglas. Igen? Na, hát így kell mondani neki. Van egy fajta. Bück. Douglas Bück. Douglas fenyő. Douglas fenyő. Nem ismered? Dugás fenyő. Azért mész, hogy dugás fenyő, mi az? Na, még ott van egy. Az pont neked maradt. Mi ez? De ne nézd meg. De Nem, most a Soma jön. Igen.
Soma jön. Hát az előbb találtam ki a kákinékat. Te jöttél volna. Én voltam a Szent utcán. Igen. Na mindegy. Jó, mindegy. Muti. Mi ez? Igen. Ez mi? Van egy ilyen ital, amit a nagymamák szoktak inni. Tojás? Tej. Tojás? Alkohol, rövid ital. Ilyen ízesítésre szoktak. Igen, Likör. igen. Az első fele pedig egy ilyen nagyon kellemes illatú fűszernövény. Fahéj. Ugye? Jól mondom, az nem? Ánis. Igen. Ennyi volt Mondd az ki adás, egybe. Ánis likör. Nagyon jó. Honnan Ezt szerintem tudtad? megnyertük, nem? Persze. Hát azért nem. Úgy tűnik. Fölkjegyet. Főleg úgy, hogy mi kezdtük és mi fejeztük be. Jó, karácsony döntetlen. Szeretet ünnepén mindenki nyert. Nem intézte vele az egyik kártyát. És adta vissza Csajkovszkit. Na. Köszönjük szépen, hogy velünk voltatok. Boldog karácsonyt kívánunk mindenkinek. Reméljük azért ez a külön kiadás is tetszett nektek. Süssetek sokat, legyetek sokat a családdal. Mi is a barátainkkal leszünk. Szóval köszönjük szépen, hogy velünk voltatok. Reméljük tetszett nektek a mai adás is. Kövessetek minket, írjátok meg kommentbe, hogy telik nálatok a karácsony. Reméljük tetszett. Boldog karácsonyt kívánunk mindenkinek. Töltsetek minél több időt a szeretteitekkel. Ennyi. Sziasztok! Boldog Sziasztok! Nem kérdezted meg, hogy mákos vagy diós beigli. Igen, és a Kommentbe a kérdése, mákos vagy diós beigli? Vagy turós. Van olyan? Mi? Akkor... Gesztenyés. Vagy, Portobágyi. Na jól van. Köszönjük szépen. Sziasztok!